Hello, sziasztok! Nekem is az a tapasztalatom, hogy nagyon sok a csaló a Facebook Marketplace-en. Az én példám az volt, hogy meghirdettem egy 44-es zöld fűzős gumicsizmát 3000 forintért, személyes átvétellel. Sok olyan üzenetet kaptam, általában ilyen szép ilyen modellnők írtak, hogy meg szeretnék vásárolni a csizmát, és intézik a csomagküldést, csak küldjek egy e-mailt, általában DPD-t, GLS-t vagy pakettát emlegettek. Pedig én a hirdetésben külön hangsúlyoztam, hogy csak személyes átvétel. Etelka volt, aki legtovább ment. Írta, hogy szia, ez még megvan. Mondtam, hogy igen. Ő azt mondja, hogy rendel DPD-t, küldjem az e-mail címem a szállítás megszervezéséhez. Írtam, hogy csak személyes átvétel, lásd a hirdetést. Valószínűleg Etelka nem nagyon tud magyarul. Írta, hogy most fizettem az árut, a szállítást, mikor én nem is küldtem neki bankszámlaszámot, és küldjem neki az e-mail címem. Nem nagy értem ebbe hol a trükk. Olvastam egy cikket erről, hogy a lényeg az lesz, hogy most fizette az összeget, és majd szeretné visszakérni a szállítási díjjal együtt, amit majd utaljak el neki. Hát, nagyszerű. Ezeket a profilokat jelentettem. Ti is vigyázzatok. Amit mondtam cikk, az meg ott lesz majd a videó alatt a leírásban. Na, hello, sziasztok!